Sziasztok! A mai napon egy Serpentise sportkesztyűt hoztam nektek. Ezt a modellt választhatjátok marhabőrből készülve, illetve kengurubőrből. Ez a piros mintás, ez kengurubőrből van. Ugye a kengurubőr előnye, hogy kényelmesebb viselet, mint a marhabőr, vékonyabb, jobban hajlik, jobban idomul, ahova kell, például a markolatot, kezelőszerveket, piszkálgatjuk, oda nagyon jó a kengurubőr. Na de nézzük meg, hogy mit is tud ez a kesztyű. Kezdjük itt a hátulján, kemény protektorokat találunk itt a tetején, mind a bütyöknél, mind mögötte. Van egy műanyag betét, a csuklónál is, feljebb. Új végeknél 3 ujjon, illetve hüvelykúj legvégén. Itt a ujjak, többi ujjnak a legvégén, kis ujj oldalán, illetve a tenyérnek a párnáján. Itt egy ilyen érdekes, egy ilyen félgömb alakú betét van rajta. És már ide is tértünk a tenyérrészhez. Ugye idáig folytatódik a műanyagbetét. A tenyéren egy csúszást elősegítő betét van, egy műanyagbetét, hogy amikor csúszunk, akkor ne tapadjon meg az aszfalton a kesztyű, nehogy törjön csukló vagy mi egymás. Találunk egy ilyen betétet, talán azt hiszem ez a Superfabrik elnevezésű anyag, amit közelebbről megmutatok. Ugye, amit láthatjátok, külső varrásokat használ, ahol pedig kell az ellenállóság, ott normál varrok vannak, duplán varva. Amit látjátok, ahol kell, ott dupla bőrt használnak, tehát van egy tenyér rész bőrből, van ez az anyag, illetve itt szintén még egy réteg bőrt láthatunk. Mutatóujjnál és a hüvelykujjnál okostelefont navigálhatunk. És nézzük meg még, hogy mi van még itt. Az ujjak oldalánál egészen a csuklóig perforált bőr van, amit még megtalálhatunk az ujjak között is. A kisujj ugye könnyen törik, a kisujj össze van varva, a gyűrűs ujjal kicsit merevítse a dolgokat. És már láthattátok, hogy milyen hiba jött elő. Itt a festés sajnos kikopott, itt kicsit jobban látszódik. Igazából bőrnek semmi baja, a festékanyag kopott ki. Úgy gondolom, hogy ennek a műanyag betétnek van egy széle, aminél fogva oda van varva az anyaghoz, és az hajolhatott úgy, kb. Pont ott van az éle, ami kikoptatta. Ennél hát valamiért nagyobb boltba kopott ki tudja miért van ez. Egyébként ahogy nézem, célnák nem lógnak ki, tehát ez egy pluszpont, csomó olcsóbb gyártónál, vagy ennél olcsóbb gyártónál, vagy ugyanebbe az árkategóriába, ott a célnák kilógnak sajnos. A másik ilyen dolog, itt láthattok ilyen fémhálót, ami igazából szerintem csak design, mert szellőző funkciója nincsen. Itt és itt ezek lecsúsztak valahova, egy kicsit látszódik, őt még kikandikál, de ez tényleg csak design dolog, nem nagy probléma. Ezek a kopások a legelső 200 km-es karika után kopott ki. Azóta voltam versenypályán is vele egyszer, illetve voltam még egy másik karikán, amúgy városban egy rövid kesztyűt használok. Azóta jelentek meg az első, hát sajnos az első használatnál ez a kopás. Ezt nem tudom, hogy lehetne javítani. Ugye ez az első megjelent példányuk ebből a fajta kesztyűből, ami festett is. Ennyi lett volna ez a kis rövid ismertető. Neten nem nagyon lehet róla találni ilyen körbemutogatós videót, úgyhogy tessék, most van. Sziasztok!